áldást. Most pedig sok szeretettel üdvözlöm ifjabb Horváth Károly zenekarát, akik elérkeztek hozzánk, hogy egy kis hangszeres népzenében is részesülhessünk, és megkérem őket, hogy jöjjenek fel a színpadra, és egy nagy tapsal üdvözöljük is.
Köszönjük szépen csodás muzsikát, örülünk, hogy ismételten beszélni, és folytatjuk a mi kis műsorunkat. Valamok ugye ezt a táncot is el kell kezdeni, hát a ritmus gyakorlatok, hát hol is. Hát ugye először is, mikor anyatókkal ugye kösznek, és utána a ringatókkal, aztán utána következnek a legkisebbek, már mondható, gyorsan és táncolnak nekünk, illetve játéktűzést fognak nekünk előadni. Megtalálják maga, szerintem egy jó kis hasonlatot biztosítani. China,
illetve a nagyok átjöttek, és ők pedig feltették, tehát egy az egybe, amit ma díszíti ezt a műsort, ez a gyerkőcüknek a mezőgazdaság. Hogy cinerés. Hogy miért is hívják ezt a cinerésnek? Hát azért, mert ismerős mindenkinek az a dallam, hogy hol jártál az éjjel, cinegem az ár? Hát itt a cinege ugye több dalban is benne van, és természetesen erre a tudósra hozom. A
Mindegyiknek területenként megvolt a saját neve. Kalocsán úgy hívták a leánykaritázót, hogy fércelő, így nemes egyszerűséggel. Tehát fogadják sok szeretettel Kalocsáról a fércelőt, lassú és friss csárdást, majd a végén pedig marsot, ami egy vonulós tánc. Köszönöm szépen! Szépen szól a csengő anyatán.
sottissal, esketéssel, lassú és friss csárdással. Majd pedig a legeslegvégén egy közös tánc is természetesen helyett van, úgyhogy ha valaki felé a gyerek megy, az lehetőleg nem jön, hanem keményen állja a sarat, és férfiasan és csajosan szépen jön, és táncolni fog bennük. Egy jónak tapsot, akkor kérjük szépen.
nem én érdemlem a tapsot, a gyerekek és a tanárnő. Nagyon nehéz megszólalni egy ilyen műsor után, és megmondom őszintén, hogy ez a harmadik tanév, hogy így együtt vagyunk, és minden évben, akár a helyszín miatt, de akár ahogy megtöltik a gyerekek ezt az egy órát, az nagyon melegíti a szívemet, és el is érzékenyül az ember. Amin a legjobban elérzékenyülök, azon, ahogy önöket bevonták ide a táncba, és annak örülök, hogy ennyi táncos lábú anyuka, apuka, nagymama van itt, és hát a gyerekek innen is szeretik a zenét, a táncot, és valószínű kölcsönös az átadás mindannyiaknak. Hát, mint említettem, hogy nagyon nehéz megszólalni, amikor egy ilyen utazáson vagyunk, fölültünk a vonatra, és különböző táncokat láttunk, a kicsiktől a nagyokig előadás van. Megmondom azt is, hogy a fél év alatt, hiszen még fél év se telt el, hogy találkoztunk a karácsonyi műsoron, rengeteget fejlődtek, önök is látták, a gyerekek, milyen otthonosan mozogtak a színpadon, pedig nem ez az otthonuk, nem itt tanulják a különböző formációkat. Dicséret illeti kolléganőt, kérem, hogy jöjjön elő. Mert nem csak a táncra tanítja a gyerekeket, hanem annyi minden pluszt ad a tánc történetéhez, az énekekhez, ami nagyon nagy kincs, őrizzük meg Mónika nénit. És a nem utolsó sorban szeretnék gratulálni a piciknek, nagyoknak, és önök is látták, hogy mennyi mindent ad a művészetoktatás. Adja azt, hogy én végig figyeltem őket, hogy az egész végig, pedig nem először láthatták ezt a műsort, most kicsit nem úgy itt van, ahogy én mondom, de így dicséret éri őket, hogy nagyon-nagyon fegyelmezetten egymást megnézték. A közösségi munkájukat erősíti, a közösség érzését is erősíti, és nem utolsó sorban különböző tájegységeknek, a kultúránkkal ismerkednek meg, és viszik tovább majd generációkon keresztül. Szeretném megköszönni az egész éves együttműködést és a helyszínt az általános iskola igazgatónőjének, Ica néninek, ő is itt van a sorunkban. Valóban őszintén hozzánk tartoznak a gyerekek, nagyon jó kapcsolat alakult ki a két iskola között, nagyon jó a kapcsolat tanárnővel is, Monikával, és a gyerekek akkor is ebben az településnek az életébe illeszkednek bele, és az iskola életébe. Ez természetes dolog, és bízunk benne, hogy továbbra is évtizedeken keresztül így megy. Ha már nem is mi fogjuk irányítani az iskoláinkat, de az tovább öröklődik a többi kollégán keresztül. Szeretnénk megköszönni az önök támogatását, egész éves támogatását. Önök nélkül nincsenek ezek a produkciók, nincsenek akiket tanítsunk. Kérem és kérjük önöket, hogy továbbra is legyenek a gyermekeik mögött, szorgalmazzák, hogy mindig az évvége az, amikor lezárunk egy korszakot, és itt látszik az, hogy az egész éves kemény munka hogy érik be, milyen annak a gyümölcse, mert nagyon édesre sikerült a mai napon. Hát lassan aztán számoljuk vissza a napokat, igaz gyerekek? Mindjárt vágjuk, akáció, ugye? Megyünk már lassan, nem sok idő van hátra. Én kívánom azt, hogy a naplókban azért gömbölyödjenek ötösre azok a jegyek, önöknek pedig a nyárig még kitartás, hamarosan valószínű, hogy önöknek is jön a szabadság. Tartalmas nyarat kívánok, és jövőre ugyanitt találkozunk. Viszontlátásra!
amit ezzel együtt megtudunk.